A legmagasabb harmadfokú hőségriasztás rendelt el az országos tisztifőorvos szombat éjféltől szerda éjfélig. Harmadfokú hőségriasztást akkor rendelnek el, ha várhatóan legalább 3 egymást követő napon eléri vagy meghaladja a napi középhőmérséklet a 27 Celsius fokot. A melegben a kiszáradás és folyadékvesztés hőártalomhoz vagy hőgutához vezethet. Ilyenkor fokozottabban kell figyelnünk bizonyos dolgokra, hogy mire. Magyar Veronika doktornő, megyei tisztifőorvos mondja ezt el nekünk. Jó estét kívánok, üdvözlöm. Ugye minden évben, vagy majdnem minden évben beszélgetünk, mert van egy hét a nyárból, ami ilyen napi hőmérséklet 38 vagy 40 fok körül alakul, és hát ez a hőhullám, hogyha napokig tart, akkor rendelik el ezt a bizonyos hőségriasztást. Az Országos Közegészségügyi Központnak van ilyenkor egy általános ajánlás, ami ez. Az általános ajánlás az általános életvitelre, illetve a táplálkozásra vonatkozik. Ez azt jelenti, hogy fogyasszunk nagyon bő, nagyon sok folyadékot, lehetőleg vizet vagy bármilyen olyan folyadékot, ami nem alkoholos és nem koffeines. Az előző napokhoz képest, tehát ugye nem csak 27 foktól, hanem 25 foktól is az átlagos hőmérséklet és lehetőségriasztást, illetve hőségriasztást felrendelni. Gyakorlatilag ez a fokozott hőmérséklet, ez az emberi szervezet, pláne a mi éghajlatövünkön, ez még nagyon kevésbé képes alkalmazkodni, illetve nem szoktuk meg. Milyen problémák adódhatnak? Ugye vannak bizonyos korcsoportok, célcsoportok, akikre oda kell figyelni ebben az időben? Hát ilyen hőmérséklet mellett már mindenkinek oda kell figyelni, de legveszélyeztetettebbek a gyermekek, illetve az időskorúak. Ami a legfontosabb, hogy mindenképpen figyeljük gyermekeinket, illetve szüleinket, időskorokat, de saját magunkat is, hogy minimálisan fogyasszunk el annyi folyadékot egy délelőtt vagy egy délután, amit máskor egész nap, tehát legalább a dupláját fogyasszuk. Figyeljünk a gyermekeinkre, hiszen a gyermekek, különösen a kicsik, nem képesek arra, hogy észrevegyék, annyira játszanak vagy elfáradnak, vagy a kiszáradástól már nem érzékelik, hogy szomjasak, illetve folyadékot kellene fogyasztaniuk, úgyhogy mindenképpen szóljunk rájuk, hogy fogyasszanak. De a táplálkozásnál is kövessük ezt, hogy több levest tegyünk, lehetőleg könnyebb gyümölcsleveseket, egyszerűbb ételeket, alacsony zsírtartalmú, esetleg húsmentes napokat is próbáljunk meg beiktatni, és nagyon sok gyümölcs és zöldséget fogyasszunk. Ugye bizonyos intézményeknek, vagy bizonyos helyeken a munkáltatónak is vannak kötelezettségei egy ilyen hőségriasztás esetén, melyek ezek és mire gondoljunk? Természetesen a munkáltatókra is vonatkozik, hát attól függően, hogy ki milyen munkavégzésben, illetve munkaviszonyban van. Itt a legszigorúbb előírások, illetve ajánlások a kültéri munkára vonatkoznak. Itt az óránkénti pihenő, az árnyékos hely biztosítása, a megfelelő folyadékpótlás biztosítása a munkáltató kötelessége is, illetve egyes munkakörökben a csökkentett munkaidő is lehetőséget ad arra, hogy a dolgozókat valamilyen szinten, illetve igyekezet szerint meg lehessen védeni. De természetesen ez vonatkozik a benti munkát végzőkre is, ahol lehetőség van rá, használják a helységek hűtését, illetve a munkaidőbeosztásával próbáljanak meg lehetőséget teremteni arra, hogy ne a legnagyobb hőségben, illetve ilyen nagy hőmérséklet ingadozás mellett ne ebben dolgozzanak. Különösképpen figyelni kell azoknak, akik a közúton közlekednek, akiknek főleg az a munkája még fokozottabban, tehát a gépjármű vezetőkre gondolok. Mi az, amit ajánlanak ilyenkor számukra? Gyakrabban meg kellene állni azoknak, akik huzamosabban utaznak. Én azt hiszem, egy fél literes ásványvizes üveg, ha meg is vásároljuk, vagy ha otthonról visszük, nem jelent különösebben terhet, ne induljunk el ilyen melegben, és igyekezzünk 11 óra és 3 óra között mindenféleképpen vagy bent tartózkodni, de próbáljuk meg úgy, hogy a külterületet, illetve a külső levegőt elkerülni. Ez természetesen a strandokra nem vonatkozik. Hogyha már említette tisztifőorvos asszony a strandokat, aki teheti víz mellett tölti ezeket a napokat, ugye már a hétvégén is teljesen megtelt a strand, itt Nyíregyházán is, és hát egy általános szabály, de nagyon sokszor hiba, ha nem is a strandokon, hanem a szabad strandokon, folyóvizeknél, hogy felhevült testtel a vízbe ugranak az embereket, ezt el kell kerülni, de minden éven történik ilyen probléma.
Igen, minden évben van több halálos baleset, ami ebből adódik, hiszen a szervezet egy pillanat alatt nem képes ehhez alkalmazkodni, de nem kell beleugrani a hideg vízbe ahhoz, hogy problémáink legyenek. Sajnos nálunk nem bevett szokás még, és nem divat a nyári kalap, pedig újra szokásba kellene hozni, különösen ezekben a forró napokban, illetve próbálkozzunk meg azzal, hogy úgy tartózkodjunk kint, hogy lehetőleg árnyékban, és ez a gyermekekre is fokozottan vonatkozik. Kerüljük a fényvédőkrém nélküli napon tartózkodást, itt 11 órától 3 óráig pedig, ha lehetséges, egyáltalán nem menjünk napra. A kicsi gyereket pedig egyáltalán ne engedjük ki ebben az időszakban. Hogyha már a vizeket említettük, akkor itt ebben a megyében is nagyon sok szabadvízi strand van, természetesen csak a kijelölt helyeken szabad úszni. Milyen a vízminőség idén? A vízminőség a természetes fürdőinkbe, illetve a természetes nem csak a folyóvizekben, a tavakban is. Jó volt az idén. Lehet ezeket a strandokat használni. Én azt hiszem, hogy az idén évek óta először pont az az időszak, amikor az iskola véget ért, és a strandoknak már megvan a minősítése, lehetővé teszi ezekben a fürdőzést. Jó minőségek a vizeink, elég bővízűek, tehát a folyó és élővizeink vize még az aszálya nem érintett, kellemes melegek, úgyhogy ajánlom mindenkinek. Köszönjük szépen, tiszti főorvos asszony, hogy itt volt nálunk.